Ha az elődök lélegzetelállító példáját, vagy a mai háborúk rémségeit nézzük, akkor napi kicsinyes sérelmeinkkel elszégyeljük magunkat. És csak hálát adhatunk a Jóistennek, hogy szolgálhatjuk Magyarországot, a magyar sportot. Az olimpiai mozgalom jelszava Citius Altius Fortius. Gyorsabban, magasabbra, erősebben. Ezt én magamra fordítva, és javaslom önöknek is, hogy úgy gondolják el, hogy mindent, nem csak a sportban, az életben, a munkában, a tanulásban, a szerelemben, mindent lehet egy kicsit jobban, egy kicsit magasabban, egy kicsit szebben csinálni. A legfontosabb kérdés, amit el kell dönteni, hogy a sport az kiről szól. És nekem szent meggyőződésem, hogy a sport az a nézőkről szól, meg a szurkolókról szól. A sportoló nagyon fontos, a sportoló egy ikon, egy legenda, egy csodálnivaló példakép, de a sport mégsem róla szól, hanem azokról szól, akik a sportot élvezik. Részben azért, hogy szórakoztassuk, élvezetet adjunk nekik, részben azért, hogy példát mutassunk, és részben azért, hogy rávegyük őket a sportolásra, rávegyük őket valami nagyon fontos dologra, ami közösséget, testmozgást, egészséget, együttműködést, kooperációt, fair play-t jelent. Ezért amikor a gálát csináljuk, akkor én mindig a nézőkre gondolok. Nagyon fontosak a sportolók, tisztelem, becsülöm őket, ez a gála furcsa módon, érdekes módon igazából nem feltétlenül csak róluk szól, hanem arról szól, hogy a sportot hogyan juttassuk el minél több nézőhöz. Amikor megkaptam a felkérést, hasonló érzésekkel kerítettek hatalmukba, mint a Dunánál. Az öröm, először az öröm, hiszen egy fantasztikus feladat. A második a szkepticizmus, mert hát mondom, az operaházba kihúzni egy drótkötelet azért nem lesz egy egyszerű dolog. A legnagyobb probléma ugye, hogy vigyázni kell az operaházra, tehát ugye az indulásnál is, meg az érkezésnél is, itt ugye azért vannak útban oszlopok, stb. És hát az egyensúlyozó rudammal, ha nekiütöm, akkor kárt okozhatok, tehát erre kell a legjobban figyelni, hogy nehogy bántsam ezt a sok szépséget, ami itt van. Ahogy a sportolóknál is van egyfajta ilyen őrségváltás, fiatalok jönnek, idősödnek, átadjuk a stafétabotot. Átadjuk a stafétabotot, igen. De én azért Sándor Györgyöt idézném, hogy mielőtt átadjuk a stafétabotot, tartjuk még egy picit. Idegen árnyak a színpadon, folyik a show, tovább! Csillagok hullnak, születnek újak, és te messze jársz. Ikonokkal, tényleg, hogy a P-Box eredeti, tényleg ikonikus személyeivel állhatunk egy színpadon, tehát az egy óriási nagy dolog, és nem titok az, hogy ahogy próbáltunk is, meg most a színpadon is, ahogy álltunk, hát azért így mi is elgondolkodtunk, hogy tényleg olyan nagy nevekkel állunk itt a színpadon, hogy ez tényleg őszintén mondva egy nagy megtiszteltetés. Zöld csillag kihújt az égen, a csónakpartot ég. Hideg csendben, fekete minden, legyen az álmok szél. Zöld csillag kihújt az égen, a csónakpartot ég. Hideg csendben, fekete minden, legyen az álmok szél. Legyen az álmok
Ez mindig egy kicsit ilyen, hogy is mondjam, kettős szerep. Kicsit kívülről is nézem magunkat, hiszen a gála részben a mi rendezvényünk is, tehát nem tudom csak nézőként nézni, szervezőként is aggódom, nézem, figyelem az üzeneteket, hogy mindenki odaérte, itt van-e, meg lesz-e, belép-e időben, és a többi. Bár ugye Szabolcs voltából tényleg, meg az egész csapatnak köszönhetően ez kiváló kezekben van, de azért az ember mégis izgul. És ugyanakkor pedig nem tudom magam függetleníteni attól a hangulattól, ami az embert magába szippantja, amikor olyan egyéniségek jönnek ide ki, olyan mély gondolatokat mondanak, olyan üzeneteket adnak át, amire az ember tényleg úgy érzi, hogy ebből valóban tanulni lehet. Pompás összehasonlítási alapot jelentett, számomra is meglepő új információval, amikor Fabio Cannavaro azt mondta Tihanyi Viktor kérdésére a színpadon, hogy igen, hát ő volt már hasonló helyzetben, amikor az Aranylabda gálán Lionel Messi nevét húzta ki a borítékból. Hát ha ilyen díjátadóink vannak a magyar sportgálán, akik máskor Lionel Messi nevét húzzák ki a borítékból, mint az év legjobb futballistájáét, akkor megint csak azt mondom, hogy jó úton járunk, de nem csak idézőjelben megint Fabio Cannavarónak örülünk, hanem hihetetlenül boldogok vagyunk, amikor Szalai Ádám, a magyar válogatott korábbi csapatkapitánya adja át a díjat a magyar futballválogatott jelenlegi csapatkapitányának, Szoboszlai Dominiknek. Ez is egy hihetetlen felemelő pillanat. Vagy amikor a Magyar Olimpiai Bizottság jelenlegi elnöke Gyulai Zsolt adja át a díjat a korábban 21 évig elnökösködő Schmidt Pálnak, az életműdíjat, vagy mondhatnám azt is, hogy amikor egy jelenlegi köztársasági elnök önmagában nagyon nagy rangot adva az eseménynek eljön és életműdíjat ad át egy korábbi köztársasági elnöknek, aki nem mellesleg kétszeres olimpiai bajnok, Liverpool szupersztárja leül a paralimpikon mellé, a vízilabdázó ikon leül a speciális olimpikon mellé, és itt vannak együtt, mert nagy országokban sokszor van, hogy minden sportágnak van egy gálája, minden klubnak van egy díjátadója, és ezek nagyszerű dolgok, de az, hogy a magyar sport egy estére, ráadásul egy ilyen helyen, ami megint csak a sportnak a kultúrához való tartozását és a magyar kultúrában betöltött, kitüntetett szerepét hangsúlyozza, ez szerintem egyedülálló, de hát nem a saját portékánkat akarom dicsérni, inkább azt akarom elmondani, hogy milyen szerencsések vagyunk, hogy ebben részt vehetünk évről évre, és a magyar sportolók méltányolják a sportújságírók erőfeszítéseit azzal, hogy eljönnek, áldozatot hoznak, hazautaznak, részt vesznek, és a saját jelenlétükkel hitelesítik ezt az eseményt. Judit nyitó beszédére hivatkozva, ezt nem én védtem ki, hanem mi védtük ki. Nincsen én, nincsen te, mindenki együtt vív, mától már egyszer. Köszönjük a megtisztelő elismerést. 11 szín, győzni kell az életünk árán, bármi vár. Ez hatalmas megtiszteltetés nekem. Szeretném még megköszönni a családomnak a támogatást, illetve szeretném megköszönni edzőmnek még a mindennapos munkát. Köszönöm szépen, Ajra magyarok, csak együtt! Szeretném megköszönni azoknak az embereknek, akik nélkül ezt a díjat ma nem foghatnám. Itt nincs, aki fél, Magyarország a góljai szárnyán, harcba száll a győzelemért. Nagyon jó azt érezni, hogy ez mégiscsak a magyar nemzetnek a sportja. Köszönjük szépen! Ez viszont szeretnék még egyszer köszönetet mondani a csapattársaimnak, az edzőimnek, és természetesen mindazoknak, akik valamilyen úton, módon hozzájárultak ahhoz, hogy én ma itt legyek a színpadon és átvegyem ezt a díjat.